Jaj, de szépen szól a harang, mintha húzná fehér galamb. Bárki húzza, jól kongatja, szívemet megdobogtatja. Né, a házunk hogy mosolyog, édes gazdám, Isten hozott! Hely, de jó lesz megpihenni. Nem zavar itt senki. Semmi. Hová lett az öregségem? Újra itt a gyermekségem. Jó kedvemnek nincs határa. Itthon vagyok valahára. Vimfa árnyékában, forró, meleg nyárban, megpihenni de jó. Ki e fát ültette, áldassék érette a kedves nagyapó. Volt még csak apóka, mikor lenni jóha, ide ültetődött. Sokat öntözgette, megállt felette, míg megöröklődött. Már régóta dédelgetett álmom, hogy újjáélesszem a Székely Truppot, és mivel a szellemi hagyatékkal már több mint 20 éve foglalkozom, úgy gondoltam, hogy most itt az ideje, és mivel kerek évforduló, majdnem kerek évforduló van, hát próbáljuk meg a Székely Truppot újjáéleszteni. De előtte azért kipróbáltuk még a közös hangot egy versszavalással, versmondással, Benedek Eleknek Becsüld a népet című versét mondtuk fel, aztán közös volt egy testamentum, az egy hangos könyv formájában, a Marosvásárhelyi stúdióban, és azt gondolom, hogy most a koronája igazából ez a Székely Trupp, amit ma láthattunk itt Baróton. Hát én kerestem azokat az embereket, akiknek nem idegen a színpad, akik tudnak verset mondani, illetve van is egy kicsi színészi vénájuk. Igazából az elején nagyon aggódtam, hogy hogyan fogjuk majd a próba folyamatot végigcsinálni, hiszen a világ 4 pontjában élünk. Kisbacomban János, én Budapesten voltam, akkor abba ki tudja éppen hol szerepelt, és Boti meg Marosvásárhelyen, de a gondviselő segített, és sikerült a próba is. Mi mindannyian a kisbacomi Benedek Huszár János szép unokái vagyunk, akiről énekeltünk itt az előbb az előadásban. És az, hogy kicsi színészi véna, hát egy kicsit az vastagabb véna, fiú jobban ilyen több mint 20 éves színész múltra tekint vissza Abba és Boti. Így is lehet mondani, de ugyanúgy rezeg a gatyánk, amikor színpadra lépünk. Pontosan. Nagy öröm, nagy kihívás és megtiszteltetés volt, amikor Orsi jött ezzel az ötlettel, Boti a másik felőről a családfát kutatta, állította fel, küldte nekem, és hát mindannyian rácsodálkoztunk, hogy hú, úristen, tényleg azért időnként meg kell állni, és önmagunk gyökerére, értékeire rácsodálkozni. Úgyhogy ez nem volt kérdés, amikor Orsi azt mondta, hogy mit szóltok, hogy ezt csináljuk-e meg? Persze, örömmel. Sok munkánk mellett ez kivételes helyet kapott a teendőink között. Ez azért is volt öröm, hiszen Orsival mi már dolgoztunk ketten, ugye az utóbbi években bejártuk Magyarországot is, és itt Erdélyben is, egy Benedek Elek emlékestet hordoztunk, úgyhogy mi már úgymond össze voltunk szokva. Az igazság az, hogy én Abával is dolgoztam már jó párszor, úgyhogy tudtam, hogy mire számíthatok, és tudtam, hogy ő nagyon sok mindent tud ehhez az előadáshoz adni. Úgyhogy amikor elkezdtünk erről beszélgetni, akkor egyértelmű volt, hogy akkor ő, és akkor ott volt ugye János, aki egyébként nagyon szeret verseket mondani, és akkor így kapcsolódott ő is ebbe a történetbe, és így lett kerek ez az egész, hiszen az egész próba folyamat most minden nehézség ellenére egy örömjáték volt, egy
olyan találkozás, amit mindannyian élveztünk és örültünk, és azt hiszem, hogy a ma este is erről szólt, az együvé tartozásról, az együtt versmondásról, éneklésről, és ez egy öröm volt számunkra, azt hiszem. Édesanyám, sok szép szava, kit tartottam, kit meg soha, megfogadnám, de már késő, hull a könnyed, mint az eső, ha elhal. Én vagyok az, aki nem jó, feled ajtó, nyitogató a felleget, sírok alatta örömet, ha A Székely Trupp mindenhol fel fog lépni, ahová meghívják. Hiszen az a célunk, hogy ezt az előadást a Kárpát-medencébe bárhol megmutassuk, és akár ugye bővülni is fog a repertoár, ez nyilván, hogy Bardoc Orsolyának, Orsikának is köszönhető lesz majd, mert ő a vezér, és ő fogja továbbra is irányítani ezt a dolgot. Tehát ugye a Székely Truppnak, a mostani Székely Truppnak is az a célja, hogy a régi írók, előadók mellett a kortárs írókat, költőket is felkaroljuk, úgyhogy amennyiben lehetséges, akkor újabb és újabb költőket is, mondjuk meseírókat, versírókat bevonnánk ebbe a történetbe. Úgyhogy igenis ez a célja a mostani Székely Truppnak is. Hát ugye az a különlegessége, az a más, hogy ezúttal a család állt össze, Benedek Elek direkt és oldalánga. Én azt gondolom, és úgy érzem, hogy nyitottak erre, hogy nyitott kapukat döngetünk, hogy így fogalmazzak. Igen, tehát hogy a fiatalság is kezd beleunni ebbe a pörgő világba, a mindenhonnan hivatlanul is érkező információ áradatba, és tényleg több előadás kapcsán is azt érezzük, hogy egyre nyitottabbak a kamaszok, a fiatal felnőttek az ilyenfajta megnyilvánulásra. Egy olyan dolog ez, amit mondjuk csak a színház, vagy csak az előadó művészet tud adni, az élő közvetítését a szónak, a művészetnek, minőségi prózának, minőségi szövegnek. Úgyhogy a feladat nagy, próbálunk felnőni hozzá. Feje felett csúfkárogással, teménytelen sok varjú szárva. Vén bolonsasra nyelvet öltnek, nézd, hogy örül a havas földnek! Várhatsz bolonsas, míg kibúvik meleg odvából egy-két kubik. Hallgat a virsas, fel se nézve csak áll és hallgat megigézve. Károk élősdi, károkhatsz bátran, tőletek én mást úgyse vártam. Gondolja, de szóval nem mondja. Hadd legyek én föld bolondja. E szép magyar föld mi, ti néktek? Ha nincs mit falni, tovább léptek. Hermit se látnátok rajta ti, az ekevas, ha nem szántanak ki. De én örökké szépnek látom. A legszebbnek egész világon. Hát bennem azt fogalmazódott meg, hogy azok az intelmek, amelyek elhangzanak, hogy mennyire aktuálisak most is, és hogy ez most is így van. Én azt gondolom, hogy múlt nélkül nincs jövő, tehát van olyan, hogy vissza kell egy picit tekintenünk a múltra, egyrészt azt, hogy megértsük egymást ezáltal, és tudjuk, hogy honnan származunk, kik vagyunk, ez nagyon fontos ahhoz, hogy tudjunk építkezni a jövőben. Röviden, a múlt nélkül nincs jövő. Ezt 100 évvel ezelőtt is Benedek Elek küldetésnek tekintették, hiszen ugye egy országhatár kettébe vágott egyfajta módon egy irodalmat is,
és akkor ő, akinek megvolt a megfelelő tapasztalata, ismerettsége, kapcsolati hálója, hogy modern szóval mondanánk, felkarolta és ebben a hálóba, mint egy kosárba végighordozta Erdély és nem csak Erdély különböző helyszínein a fiatal írókat. 100 év múlva ugyancsak küldetésnek tekintjük, amire rá kell szánni egy kicsi időt, de ez nem valami kinkeserves pénzum, hanem, ahogy mondták már a társak, igazából élvezetesek voltak a próbák, és hát, hogy mikor tettük ezt meg, mindenkinek megvan a maga munkahely, mivel foglalkozik, de hát szabad idejét mindenki eltölti, vagy horgászik, vagy paintballozik, vagy foci meccsre jár, vagy pedig éppen kártyázik. Mi azt választottuk, hogy néhány napot rászántunk is. Megtanultuk a verseket, a dalokat, pengették, mi utána próbáltunk énekelni, aztán összeállunk egy ilyen előadást belőle. A puding próbája is az evés is, ennek az előadásnak is, hogyha több helyszínen szeretettel fogadják és érezzük a visszajelzést, akkor megnyugodva lesz a lelkünk, hogy nem költöttük hiába valóságra azt a pár napot, órát, amíg készültünk.